Igen, az új jogszabály értelmében, amelyik roller eléri a 25 kg-os súlyt és vagy 25 km/h tervezett sebességet, arra kötelező felelősségbiztosítást kell kötni. Az EU-s rendelkezések értelmében a legtöbb gyártó 25 km/h korlátokkal gyártja a rollereit, hogy megfeleljenek a szabályozásoknak. Azonban egy-két gyártó olyan rollereket is gyárt, ami 40-45 vagy akár még nagyobb sebességre képesek. Attól függ, a kisebb rollerek 15-30 km-es hatótávra képesek, míg a nagyobb gépek akár 60-90 km tudnak elmenni. De a hideg, az emelkedő, nem megfelelő guminyomás vagy plusz súly befolyásoló tényező lehet. Szóval ha 25 km-re van a suli, akkor ne egy 30 km-es rollerrel indulj el. Sok roller applikáción keresztül is lezárható, és nagyon sok ezek közül rendelkezik GPS nyomkövetővel, de javasoljuk, hogy még lakattal is zárd oda egy biciklitárolóhoz vagy fához. Persze, egyszer. Utána viszont már nem kell lemosni, mert menni sem fog. Komolyra fordítva a szót, ne slaggal és ne magas nyomásúval mossuk. Puha rongy, kefe, nedves törlőkendő, ezek segítenek. Nem tilos, de veszélyes. A vizes út csúszik, a roller pedig beázhat. Ebben még nem mennék bele, várjuk meg a hivatalos jogszabály életbelépését.